Felteszem az arcpirosítódat, egy nagyon szép hamvas rózsaszín árnyalatot fogok használni, és ezt úgy rakom fel, hogy az arccsontnak az ívét követem vele. Érzed, hogy hova teszem? Pontosan rajta a csontodon. Innen kezdem el, ahol 4 éves korunkban kipirultunk, és egy picit fölhúzom a halánték felé. Egyre inkább megy ki az arcpirosító a divatból, egyre kevésbé használunk erős, illetve intenzív színű arcpirosítókat, hanem mostanában inkább ezek a hamvas színek, vagy a fények vannak inkább divatban. Szemceruza vonallal fogom kezdeni, csukd be a szemed, légy szíves, és egy picit emeld meg a fejedet, azaz köszönöm. Húzok egy vékony vonalat a szempillát tövébe. Ez arra kell nekünk, hogy egyrészt kiemelje a szemednek a szép formáját, másrészt pedig azért lesz jó, mert sokkal intenzívebbnek fog tűnni a pillantásod akkor, hogyha a pilláknak a töve fekete. És hogyan lehet egyenes vonalat húzni, mindig ez a nehézség? Azt javaslom, hogy este, mielőtt lemosod a sminkedet, azelőtt gyakorolj minden este, mondjuk egy hétig. Fölteszed mindig a vonaladat egy szemceruzával, és utána úgyis jön a szemlemosás, tehát hogyha bakikat követsz el, akkor annak nem lesznek tanúi. És figyeld meg, hogy egy hét után, csak attól, hogy 7-szer megcsináltad ugyanazt a mozdulatot, már sokkal ügyesebb leszel. Ezt a fekete színt fogom használni, ezzel fogom kiemelni a szempillák tövét. Csukd be, légy szíves! És most egy másik szint is fogok használni, ezt a szürkéset, amivel az egész szemhéjadat finoman le fogom fedni. De tényleg nagyon keveset használok belőle, mert nem szeretném, hogy egyöntetően ezüstös legyen az egész szemhéjad, csak azt akarom, hogy egy ilyen kissé vizes, kissé füstös hatás megjelenjen rajta. Ezután következik a szempillafesték. Én most egy olyan spirált fogok használni, ami nagyon szép természetesen hagyja a szempilláid, és ápolja is őket, segíti a szempillák növekedését. Most kiválasztom a rúzsot színét, feltéve, hogy ebben a blúzban mész mondjuk dolgozni, mert most ehhez a ruhádhoz készítettem a sminket is. Egy olyan üde világos színt választok, amit hogyha beszélgetés közben, vagy egy tárgyalás alkalmával az ember egy kicsit lemozog, vagy lenyalogat, akkor sem kellemetlen. Tehát nyilván napközben vagy munka közben nincs olyan sok idő folyton a rúzsunkkal foglalkozni, és azt állandóan pótolni. Úgyhogy egy olyan színt választok, ami szép puhán tartja az ajkaidat, nagyon jól áll az arcszínedhez, és hogyha egy picit lekopik, akkor sem lesz nagyon feltűnő. Ennek a rúzs kollekciónak a neve L'Absolu Nu, ami azt jelenti, hogy abszolút meztelen. Olyan ajkakat lehet vele elérni, mint hogyha az ember semmit sem viselne, és közben mégis szebb, mint hogyha rúzs nélkül hagytuk volna. Hát tulajdonképpen a nappali sminkeddel el is készültünk, még a szemöldöködet megfésülöm. És én azt gondolom, hogy amikor az irodába indulsz reggel, akkor egy ilyen természetes, gyorsan elkészíthető, könnyű nappali sminket kellene viselned.